Hogyan válasz alapozott, hogyha az arcod és a nyakad színe eltérő? Ahogy látjátok, nekem az arcom elég rózsaszínes árnyalatú tónusú, a nyakam viszont nagyon nem. Sőt, mutatok még valamit. Teszek primert az arcomra. Viszont nézzétek meg, hogy kipirosodott. Ha nektek is ilyen az arcotok, hogyha bármilyen érintésre vagy a hirtelen hőmérsékletváltozásra kicsit kipirul, azzal nincsen semmi gond. Attól nem érzékeny a bőrötök, ez nem azt jelenti, jó? Nyugi. Szóval itt még inkább látszik, hogy rózsaszín az árnyalata, és az a baj, hogy nagyon sok alapozó, ami nálam, amikor elkezd már egy kicsit ugye felvétel után oxidálódni, és illeszkedni az a bőröm színéhez, akkor ugyanezt a rózsaszínes árnyalatot veszi föl. Úgyhogy én ilyenkor mindig azt mondom, és azt szoktam csinálni, hogy én nem az arcszínemhez választok alapozót, hanem mindig a nyakamhoz. Nyilván van ott is eltérés azért, mert ugye szoktam oda barnítót tenni, de így szokott már passzolni. Most ezt a L'Oréal alapozót egyébként teljesen vakon választottam ki, és teljesen jól működik. Szóval mutatom, tehát ugye látszik, hogy az arcomhoz elég világos. Viszont felvíve, eldolgozva egész jól kezd passzolni a színe a nyakamhoz. Látjátok? És ha megnézitek, akkor az arcomhoz rettentő világos, viszont a nyakammal már passzol. Na, felvittem az egész arcomra az alapozót, még púder sincsen rajta, és nagyon remélem, hogy a lámpa fénye nem fog módosítani, és a felvételen is ugyanígy fog látszani, mert én tükörben úgy látom, hogy teljesen passzol az alapozó színe a nyakammal. Így ugye még nagyon furcsa, mert nagyjából egyszínű az egész arcom, és ugye a valóságban ez teljesen más, és annyira nem tűnik természetesnek. De azt akarom ezzel mutatni, hogy látszik, hogy szerencsére a rózsaszínes tónus eltűnt. Nos, ilyen a végeredmény.